Nézd, mit csináltál. Most miattad sír a tesód. Ha jó gyerek lennél, anya sem lenne mérges. Ezekből a mondatokból gyerekként egy dolgot tanulunk meg. Ha valami rossz történik körülöttem, az az én hibám. Valaki csalódott? Biztos elrontottam valamit. Feszült a hangulat? Biztos miattam van. Ezek a reakciók sokszor automatikusan jönnek, mégpedig a gyerekkorban olyan sokszor hallott mondatok miatt. Csak hogy gyerekként nem volt hatalmunk semmi felett. Mégis cipeltük a felelősséget. Ez nem felelősségvállalás volt, hanem a teher, amit ránk helyeztek. Felnőttként már más a helyzet. Most már van ráhatásod a dolgokra. Ez nem azt jelenti, hogy minden a te hibád, azt jelenti, hogy most már választhatsz. Te is átírhatod magadban a felelősség fogalmát, hogy ne ránduljon görcsbe a gyomrod rögtön, már a szó hallatától. Ehhez azonban szükség van némi önismeretre. Ha idáig eljutottál, és szeretnéd még fejleszteni ezt a képességedet, akkor gyere el csoportos foglalkozásainkra.